Miért vesz részt a Tarka Magyar nevű demonstráción? Esetleg bővebben tudna nyilatkozni? Esetleg még bővebben, így a részletekbe elveszve? Magyar, Tarka, demonstráció. Ma. Mangalisa. Én nem veszek. És nekem ez nem tetszik, hogy az embereknek félni kell az utcán. Azon kívül vasárnap este a sirály előtt nekem sem sikerült összeverekednem, összetévesztettek a rendezővel. Az orcsontom el van törve, és leöntöttek egy vödörszarral is. És én a kórházban töltöttem az éjszakámat. Hát én itt mint tudósító szerepelek, itt nekem is van egy mikrofonom, kedves. Még ember az ember. Üdvözlök mindenkit, eddig minden békében ment, hála jó Istennek. Amíg megérkezik a tömeg, akinek a vége nem is tudom, hogy hol van, addig következzen egy zenekar, akikben néhány hete belefolytották a szót. Egyéb helyzet szerinti különbségtétel nélkül. Ezúton is kinyilvánítom, hogy elítélem az erőszak és a kirekesztés minden formáját. Ígérem, hogy mások véleményének és Magyarország törvényeinek tiszteletben tartásával
minden tőlem telhető eszközzel fellépek, az erőszakos, megfélemlítő és kirekesztő cselekedetek további térhódítása ellen. Emlékezzetek a mai napra. Felhős, borús volt az ég, de a nap az ott van. Köszönöm. Mindenki hozott valami színeset? Szőpróba következik. 3-ra belengedjük. 1, 2, 3! A főpróba remekül sikerült. Most megcsinálják mindezt real time-ba, valós időbe. Megint vissza fogok számolni, körülbelül 1 percre lenne szükségünk. Tartsatok ki, sikítsatok, kiabáljatok és örüljetek, hogy van hangunk. 3, 2, 1! Megérdemlitek a tapsot! És most kérek mindenkit, hogy menjen haza békével. Megteheti ezt a kisföld alattival, egészen a Deák térig mennek a szerelvények. És legyünk a továbbiakban is a csendes többség. De ha baj van, akkor gyertek mindannyian. Hívni fogunk, hívjatok. Sziasztok! Köszönjük, hogy eljöttetek. Tarka magyarok? Akik szlovákok azt mondanák, hogy tarka szlovák, egyszerűen a fuhanyának a franciák, nem hogy tarka magyar.